Edzője kíséretében vonul be a szegedi kickboxoló a holland bajnokságra, ahol a sportág színejava képviseltette magát. Több hónapos edzőtábor előzte meg a kiutazását, hogy fel tudja venni a versenyt a legerősebbekkel. Teljesen más mentalitású küzdelem volt, mint amit eddig megszokott a magyar bajnokságokon. Erre számítottunk, hogy egy háború lesz igazából, hisz a vérmérsékletük azért igencsak magas. Tehát mindenképpen technikailag és taktikailag is nagyon, nagyon képzettek, meg nyilván bennük van a vér, hogy nagyon harciasak, erre számítottunk, és ilyen is volt a küzdelem, ez 3 menet végigment, és igazi adok-kapokba sikerült belekóstolni. Többet adott, mint kapott a döntőben, végül pontozással ő nyerte meg a küzdelmet. A kickboxnak a hazájába tudtuk megmutatni azt, hogy ez a kis szegedi egyesület mit tud. Ezt már Egyed Norbert edzője mondja. Herman Christopher szerint azért is volt fontos a szereplésük, mert az itt szerzett tapasztalatokat tovább tudják adni a feltörekvő szegedi harcosoknak. Nagyon nehéz ezt látni, hogy mi a párhuzam két ország között, illetve két klub között, és nagyon jó volt azt látni, hogy olyan klubokkal tudtuk fölvenni a versenyt, tehát olyan klubok között tudtunk mi részt venni ezen a rendezvényen, akik világszinten elismertek, mint például Mike's Gym, Voss Gym, FFC, ugye Lucien Carbinnak a klubja. A többszörös világ- és Európa-bajnok Herman Christopher edzőként nyáron Amerikában fog szemináriumot tartani, ahol több városban is bemutatja az évek alatt megszerzett tudását.